Szent István. Vármegyék és ispánok. Noha királlyá koronázták Istvánt, hatalma mégsem terjedt ki az ország egészére. Jó néhány főúr ugyanis nem ismerte el feljebb valójának, megtagadták egyházi és világi reformjait. Nem voltak hajlandóak megadni az egyházi tizedet, ezért igyekeztek elmélyíteni kapcsolataikat Bizánccal, ahová nem kellett dézsmát fizetniük. István viszont nem fogadta el őket, mint nagy birtokaik felett rendelkező önálló urakat, azt, hogy a királyi kincstárnak járó jövedelmeket vámot szedhetnek. Mindjárt ott volt Erdélyben élő nagybátyja, Sarolt fejedelemasszony testvére Gyula, akit felszólított, hogy ismerje el királyának, és térjen át a római ritusú kereszténységre. Mivel ő ezt nem tette meg, hamarosan sereget gyűjtött ellene. Amikor aztán felvonultak a királyi hadak Erdélyben, Gyula letette a fegyvert. Az ifjú uralkodó nem végeztette ki nagybátyját, de börtönbe záratta. Fiait más vidéken telepítette le, népeit keresztény hitre térítette. Másik ellensége Ajtony a régi pásztorkodó törzsfők közül való volt. Pogány néppel és óriási állatállománnyal rendelkezett. Megerősödésében nagy szerepet játszott bizánci kapcsolatainak az elmélyülése. Szövetséget kötött a császárral, amiért óriási anyagi támogatásban részesült. Központjába Marosvárra görög szerzeteseket vitt, az adományokból megerősítette hadseregét, megtagadta a királlyal szembeni hűséget, és magához ragadta a sóvámok feletti irányítást. Szállásterülete a hatalmas mocsarak, hegyek és erdők miatt nehezen volt bevehető, ezért István saját hadserege mellett hadba szólította az urakat is. A csapatokat a király unokafivére Csanád vezette, és diadalt aratott. Az uralkodó az ütközetben elhunyt Ajtony minden vagyonát elkobozta, és Csanádnak adományozta. Istvánnak nem kellett minden esetben fegyverhez nyúlnia. Diplomáciai úton érte el, hogy a Mátra vidékén élő kavarok vezére, Aba Sámuel behódoljon neki. Aba megkeresztelkedett. Cserébe István hozzáadta egyik húgát és kinevezte palota ispánjának, amely tisztség a nádori cím elődje volt. A körösvidéki törzsfő Vata szintén behódolt Istvánnak, népei is keresztvíz alá hajtották a fejüket. Igaz, a király halála után elfordult a kereszténységtől, és visszatért régi hitéhez. A korszak titokzatos szereplői a Pécs környékén élő fekete magyarok, akik csak a kardláttára tértek meg. De vajon miért nevezték az itt élőket fekete magyaroknak? Egy krónikás szerint sötét színű bőrük volt, mint az etiópoknak. Az is lehet, hogy a feketék kavarok vagy mohamedánok voltak, ugyanis későbbi 12. századi adatokban jelentős számú böszörményre, tehát muzulmánra találunk a pécsi püspökség területén. Mások szerint csupán annyi volt a különbség a fehér és fekete magyarok között, hogy előbbiek előkelőbbnek számítottak. Minden esetre István uralma alá hajtotta az egész országot, és újjászervezte azt. Vármegyékre osztotta a Magyar Királyságot, melyek élére megyés ispánokat nevezett ki, akik a királyi tanács tagjai is lettek, ám az uralkodó fenntartotta magának a jogot, hogy bármikor leválthassa őket. A vármegye központja az általában földből és fából épített vár lett, az ispán székhelye. A vármegyék a királyhoz tartozó várispánságból, más királyi birtokokból, valamint egyházi és magánföldesúri birtokokból álltak. Noha a megyés ispán és a várispán személye ugyanaz volt, a vármegye és a várispánság nem volt azonos. Mint megyés ispán, a teljes megye élén állt, hadba vezette a katonáskodókat, behajtotta az adókat, vámokat, királyi jövedelmeket, gondoskodott a rendfenntartásáról. A bíráskodást megyénként két királyi bíró intézte, kivéve a várispánság területét, aminek az ispán volt a teljhatalmú ura.
A vármegye igazgatása mellett a várispánságot, tehát a rábízott királyi birtokokat és népeket is vezette földesúrként. Szolgálataiért és kiadásai fedezésére pedig megkapta a vármegyek királyi jövedelmeinek 1/3. A lázadó vezérek legyőzésével vagy megtörésével és a vármegye szervezet kialakításával István elérte, hogy az egész országban a királyi akarat érvényesüljön.